Induljunk is. Sziasztok! Ebben a mai videóban Brawl Stars-ozni fogunk. Dani és Dávid és én magam. Hát egy hozzonnal kezdjük. Na, annyian is. Barátom, hogy Hát már együtt veszik fel a videót. Na, mindegy. Jó, én megyek a legtávolabbra, ti pedig foglaljátok ezt. Tehát én tankosabb vagyok, ezért rá tudok menni. Nem érdekel ezt. jól lát, nem lambul. Hülye lett, de legalább jól befoglaltuk. És mindjárt rámegy megint. És nagyon belébe. Mi? Jó, hát ezt nyertük. Csak Ákosnak kell. Jó. Jó. No, ez az. GG. És így jártunk. Hát amúgy. Menjünk még egyet. De elég durva volt. De azért könnyű volt. Hát igen, nem illő jól. Mert nem figyeltek annyira erre, és én itt Jaj, de félek Edgártól. Megölöm őt úgy, mint a sík. És Rámugri, benyomasztak kicsit, amit aztán nem tud semmit csinálni. Tudod, ez olyan, hogy tudom. rám megy, aztán mindig fölpattan. Itt vagyok, buzikám. Jó van, ketten könnyű, bakker. Vigyázz, láthatatlanba jön egy Leon. Anyám! Túlsó senki ház. Gyertek, foglaljátok. De hogyan öl meg? Úgyhogy meg se sebződik szinte. Menjetek a másikra. Ne hagyjátok, én itt őrzöm azt a egyet. Tudod? De hogyan öl meg az a hülye Edgar? Ott jön. Most már minden, mert itt foglalják. De idióta. Jaj, -3 kupa, jaj, de rossz, én -6. A több pénz. Jött Kenjire. Jó. Akkor szerintem van valami legalább. Jó, Spike, Leon. Van Leonom, de Spike! nincs. Amor, hogy van ennyi hypercharge-osod? Nem tudom, csak így. Hát, erre kinyitottam. Végül is jövök Darillel még mindig. Most nem akarok legalább jönni. Van Spike-om, de az csak egyes. Nem annyira érdekel a Spike. Inkább jobban érdekelnek ezek a tankosabbak. Hát, de a Brock azért jó már eléggé. De csak segítsetek azért itt így. Ott a Ugye utálom. De segíthetnétek, mert itt ketten oké, el vagytok, de én itt egyedül nem vagyok. De mi? Gyönyörű. Dávid, te addig ott szart azt a izét, én is addig segítek Ákosnak. Tudod kivel?
Jó, én megyek oda. Na, Pedig én igaza van azt. De mi az immunis? De jó volt. De azt a Franket most eltávolítom. De úgy rohadjál meg. Aj, Istenem. Jó van, te. Itt akarsz, te mit akarsz, te itt mit akarsz? De mi? Benyomtam a ultimat. Most úgy rájuk. De Meg a mi? falba kentel a pizza. De az... Nem áll. Jó, ez nem gyorság, menjünk valami más. Ez nagyon rossz volt. Megpróbálj ilyen kombinációval a Egy vérgyezik. Grab. Mi az? Mi? Grab. Grab. Ezt menjünk, na. Nagyon, ott a jobb oldalt, tudom. Na, menjünk. Azt amúgy... Esküszöm, hozok mindegy. Azt a melyiket is, a... Mitiket hozok, aztán így faszulhatnak. Fenget? Aha, fenget hozok. Jön a vonat, jön a vonat. A vonat. Jön a vonat. Bár én hallottam, mi fog csinálni, betankolom őket, úgyhogy... De milyen kurva izét is? Hogyan öl meg? Mami! Hát ott ne... Hogy nem törlődtek? Az mi volt? Most most én meg akarom döglet. Nézd meg már! Akkor már... Jó, ott van! Doni szetszel és hívjunk oda. Hagyjátok már Danikát, hogy a hídek anyátokat. A puszi vonat költ meg, az minek költ a vonat? Doni, öld meg, mert felszedi baszhattuk egészet, szó szerint. Ugye? Nézd Jó, én itt szállok ki mindjárt. Megfogom. Szerintem jó. Na, mindegy. Hú, ez megint egy csőtörés volt, de... Köszönjük srácok, hogy Hát, én még megyek tovább szerintem. Még megyek egy blokkmangót, szerintem még én megyek. Igazából srácok már nem mennek, de én még megyek. Aztán lehet, hogy még egy Minecraftot is betolunk. De na mindegy. És most már hát blokkmangózok egy kicsit. Azt a blokkmangó, megyek egy 10 kört, maximum, legminimálisan 3. Szerintem. Most nem tudom, mi történt, de... Bocsi, na, neki. Na, mindegy. Megcsinálj. Ide a Happy Moto Landing. Menjünk akkor is. Hékás. Erősebben ütötte. Na itt vagyunk.
Na. Sárgák a gyógyfót. Hát jó szép nyilatom őket, srácok. Mit akarnak itt a... Hopp. Mit akar? Mit akar? A hátba támadnak. Ó, drágám, nyertünk. Igazából most egy kicsit csöndben voltam, már figyeltem a játékra, de szerintem egy 3-at megyünk, aztán igazából ennyi. Minecraftot nem annyira akarok most menni, aztán mert máma 2 videót láttam fel, már 2 fent is van, azt hiszem már egyik, szóval igazából na mindegy. Ilyen kis játék. Most így kifagytam, de azért a fenétek most kicsit játszottam, de még ütöm. Nagy. Nagyon dolog. De laggolok. Szerintem most csak 2-t játszunk, de sziasztok!